Üdvözlök mindenkit, én Zén vagyok, és itt van egy újabb War Thunder videó. Ahogy látjátok, most már elkezdjük az amerikai gépeket, és vágjunk is bele. Remélem ismét hamar talál meccset, mint szokás szerint. Igen, talált is. És mellesleg mindenkinek boldog Mikulást kívánok. Remélem mindenki sok csokit és ajándékot kapott. Na de kezdjünk is eljátszani. Amúgy lassan jönnek a Cségó videók is, csak az a probléma, hogy nem tudom, hogy konkrétan melyiket, hát ugye mit videózzak le belőle, hogy egy ugye nice shot összeállítás, vagy valami ilyesmit, vagy egy versengőt, vagy hasonlókat. Szóval ja. Meg azon mondta, hogy a versengén 40 perces videó lenne, és kicsit sok idő még feltöltöm, de párszor az is előfordulhat. Végül is az is rendelés megvan egy jó 2 óra alatt, hogyha egy 40 perces videóról van szó, feltöltés meg este felmegy. Amire felkelek, aztán megyek suliba, arra meg már fenn is lesz. Jó van, azt megpróbáljuk ott kilőni. Hát az nem jött össze. Felesülés is volt. Megyünk visszafelé. Nem lenne jó, hogyha most itt mindenki engem támadna meg. Amúgy elnézést, hogyha nem fog annyira jól játszani, bár ez nem bemutató videó, hogy játszatok, de mindegy, azért mégis sokkal jobb egy olyan embernél szerintem, aki ért a játékot és tud vele játszani, mint aki egyáltalán nem tud. Csak ugye az a probléma, hogy nem igen játszok mostanában War Thunderrel. Ha játszok is, akkor általában videóban, és nem is a német gépeimmel, hanem inkább a német, vagy nem is az amerikaival, hanem inkább a német gépeimmel. Lőnék egy W-t, de nem ment utána. Ritka itt a double kill, bár már lőttem egyszer. Most meg ezt egyet nem tudom ellőni. Mikor ez egy valahol kill lenne. Nem tudok olyan szinten közelébe kerülni. Mi a franc volt ez? Mit lőtt ez ki? Azt a rohadt. Kilőtte az izémet. Hátul azt a micsodát. Francia tudja annak mi a neve. Akkor most jött a P39-en. Utána meg a Q. Bár nagy szerencsém van, nem fog ezzel meghalni. Közben megnézegetem, milyen gépek vannak ellenségben. Oké, pár bombázó is van. Mégis nem annyira vészesek. Ahogy látjátok amúgy, a német videómban már láttátok, mert akkor is szoktam nézgetni, mik vannak ellenségben, szinte ugyanazok az ellenségek. Úgy jó formán. Azért ott nincsenek harmadik kategóriás gépek, mert nincsenek ott a P39-ek, de jó formán ugyanazok. Ezért nem annyira szeretem ezt a játékot erre az oldaláról, mert nem olyanokkal dob be. Ugyanolyan fejlettségű képük van, mint neked. Ez az egyetlen rossz tulajdonság benne. Jézus Isten, ez meg itt jött közbe. Hát, elég hamar átváltottunk a P39 Q-ra. Ott egy lyuk, azt kilőjük. Talán szembe is jön, úgyhogy tudja, hogy rá akarok menni. Ennél is
is ügyesen manőverezik. De majd én kilövöm, ha csak manővereznek. Hát ez meg volt. Eléggé gyorsan. Első tesztroljam. Jaj, te Jézus Isten! Látszik, hogy ezekkel a gépekkel nem igen megyek. Na, ott egy Spitfire. Ez eléggé messze. És a hegy mögött, de minket az nem zavar. Bár erre az L15-osra jobbot lett volna szerintem rászállni. Vagy nem. De, mert akkor meg utánunk jönne. Nem sikerült, amit akartam. Merre ment? Azt mondta, hogy nem sikerült menni. De lehet, hogy nem jött. De legalább összekrasseltem vele, nem az lőtt ki. Ez kilőtt volna már. És én azt megkilőttem. Na most ez a P400-assal kicsit húznunk kell az időt, hogy nehogy meghalljak. Mármint, hogy nehogy 5-ször meghalljak. Mert nem szeretnék itt várni, hogy vége legyen a meccsnek. De azért érdemes megpróbálni még párat kilőni. Én például ezt a FV-t, bár ez egy elég komoly gép, mert ez már egy A4-es. Ha A1-es lenne, meg kicsit jobban lőttem volna. Ott is van egy, fú basszus mennyi. Csoda, hogy nem lőnek ezek szét minket. Mikor egy ilyen volt, egyik pályán, kilőtt az egész tímet, de úgy, hogy 15 G-je volt a legvégére, vagy talán még több. Onnantól kezdett kicsit vagy hát onnantól kezdett érdekelni kicsit ez az FB széria, majd utána néztem, és azután nagyon megkedveltem. Hát ennek már elég a közelében vagyunk. Jaj, kiféltek ennek. Neki néz, nem néz neki. Majd én nem. De hogy nem néz neki. Hol van? Ki van mögöttünk? Neki repülő falnak. De, neki repült. Akkor mégiscsak jól láttam. Nincsenek is itt errefelé. Önök is elég sokat kilőttek. Hát kérem, szégyen. Jézus Isten! Nem ide figyelek egy pillanatra, és engem is kilőnek. Na de visszatérve egy FV-án és egyet se tudott lőni. Azt én látom, hogy 2 gépe volt, mert azután ugye nem tudott újat jönni. Szóval úgy gondolom, hogy 2 gépe volt, de azért ez kicsit szégyelni való, legalábbis szerintem. Ennek csak 1 gépe volt. Nagy többségük lőtt valamit. Még ebből a meccsből elég sok van hátra, hogy látom, úgyhogy nem kéne már ezzel meghalnom.
hogyha kilép, vagy kifagy, vagy valami ilyesmi. Most jól látom, hogy azt hittem már a saját csapattársam le akar lőni. Itt nincs is bombázógépen, most jövök rá. Azt mondják, hogy mindegyik bombázót vagy egy tőlünk. Hülyeség. Jaj. Kapjon már ki, vagy legyen valami, mert ez a meccs sosem hosszúra sikeredett. Milyen kis naiv vagyok, kapjunk már ki. Nem is arra mondok, hogy megnyernénk, bár ahogy látjátok, elég esélytelen, hogy ezt megnyerjük. De még egyet illene kilőnünk, és akkor már örülnék is, mert akkor kapunk egy kis. Hát egy kevéske pontot akkor kapunk azért. Ezt a helketet, ez nem is helket, ez védket. Ezt nem is láttam belülről. Na azt a BF 108-est. De mennyire lehajoltál. Ki is lőtték, hetet lőtt a srác. Hát ja, elég jó gépe van. Orosz. Nem szeretem az orosz gépeket. Német gépek tetszenek eddig a legjobban, bár amerikai gépek is nagyon jók. Meg ahogy látom, van egy pár jó angol gép is, mármint ezt úgy értem, hogy sokszor kilőnek, bár aki nem tudja velük játszani, az ugye, hát annak biztos, hogy nem jó. Meg én sem tudom konkrétan, hogy milyenek. Az amerikai meg a német gépeket azt tudom ajánlani mindenkinek, akik esetleg kedvet kaptak a videók miatt a játékhoz, vagy hasonló. Szóval, ja. Már repülőket csak nagyon lehet találni. Egy tankot megpróbálunk kilőni. Beledesztrojoznék a földbe. Jézus. Belegondolni is rossz. Hát ez meg el se találtam. Úgy gyorsan megyek, nézd a szűn. Gatya. Még sebezni se tudom. Inkább hagyjuk. Na szóval... kilőttük az egész teamet, vagy hogy a francban vannak már ezek. Elnézést, hogyha most berecsegett, csak megigazítottam a mikrofont. Közben Skype is jelez. Hát semmit nem tudok sebezni már, esküszöm. Na, most meghalunk vagy nem? Ezt ennyi. Már úgyis lassan vége ennek. Bár több valószínűleg mi fogunk meghalni. Hát igen, egy King Cobra ellen hülyeség vagy menni. Na itt vagy gyerekek, kivágtam azt a részt gyorsan, már nagyon hosszú idő volt, még 7 perc volt halálom után, hogy lehozzák azt a irinyó-pirinyónyi kis pontocskát.
Nem lett olyan jó a statisztikám, amúgy jött a vége fele. Ott a közepe felé voltam, pedig azért kaptam egy kis pontot, meg lelőttem talán 3-at, 2-t, nem tudom. Na hát jól van gyerekek, ennyi lett volna ez a rész, és remélem tetszett, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Még egyszer boldog Mikulás mindenkinek, sziasztok!